Biztosan te is hallottad már azt a finom zümmögést, ami akkor jelenik meg, amikor minden elcsendesül körülötted. Az orvosok tinnitusnak hívják. Rengeteg ember számol be arról, hogy ez a hang pont akkor erősödik fel, amikor valami fontos dolog történik az életében. Egy nagy döntés előtt. Egy mély felismerés pillanatában. Vagy épp akkor, amikor végre megáll, és csendben van. Nem véletlen. Az ősi gnosztikus tanítások, amelyeket évszázadokon át szándékosan elrejtettek az emberek elől, pontosan erről beszélnek. Az 1945-ben előkerült Nag Hammadi iratok leírják, hogy bizonyos emberek egy közvetlen csatornán keresztül kapcsolódnak a forráshoz. És ennek a kapcsolatnak van egy nagyon konkrét testi jele. Ma megmutatom, hogyan lehet tudatosan dolgozni vele. Először is ismerd fel, mit hallasz. Nem minden fülzúgás egyforma. A gyakorlók tapasztalatai alapján 3 különböző típust lehet elkülöníteni. Az első az ébresztő hang. Hirtelen jelenik meg, általában az egyik fülben, és csak néhány másodpercig tart. Ez egy jelzés. Figyelj oda. Állj meg, és figyeld meg, min járt épp a gondolatod. Egy döntés, egy személy, egy helyzet. Pontosan arra irányítja a figyelmedet a forrás. Ha a jobb füledben hallod, ez visszaigazolás. Jó úton jársz. Ha a bal füledben, ez figyelmeztetés. Érdemes megállni és átgondolni, mi történik körülötted. A második a tartós hang. Mélyebb, egyenletesebb zümmögés, ami főleg csendben vagy meditáció közben jelenik meg. Ez az összhangjele. Ha ezt hallod, már ráhangolódtál a forrás frekvenciájára. Ebben az állapotban szoktak jönni a legmélyebb felismerések. Ha egyszerre szólal meg mindkét oldalon, és a hangerő a gondolataiddal együtt változik, az a teljes összhang állapota. Ilyenkor valami jelentős dolog készülődik az életedben. A harmadik a nyomáshang. Ez inkább tehetségérzetként jelentkezik a fülekben, néha nyomással a homlokon vagy a fejtetőn. Ez azt jelzi, hogy valami beindult benned. Valami, ami eddig szunnyadott, most ébred fel. Nagy spirituális áttörések vagy hirtelen kitáguló érzékelés előtt szokott megjelenni. Most pedig térjünk ki a gyakorlatra, amit Monát horgony protokollnak hívok. 5 lépés. Egyszerű, de ha komolyan csinálod, nagyon mély hatása van. Az első lépés. Ismerd fel, ki vagy valójában. Mielőtt bármibe belekezdesz, egy dolgot tisztáz magadban. Te nem csupán egy test vagy. Nem egy spirituális élményt kereső ember. Te egy tudatos lény vagy, aki ideiglenesen anyagi formában létezik. Ez nem egy gondolat, amit végig gondolsz. Ez egy állapot, amelybe belépsz. Nem elhiszed, emlékszel rá. Csendesedj el. Ülj le egyenes háttal, hunyd be a szemed. Ne akarj görcsösen relaxálni. Csak figyelj. Hallgasd a szoba hangjait.
Aztán lassan, tudatosan engedd el őket, amíg csak a belső hang marad. Horgonyozd le a hangot. Érintsd meg finoman a fejed búbját. Képzeld el, hogy a zümmögés ebből a pontból árad szét. És ide is tér vissza. A gnosztikusok ezt a területet a lélek szemének nevezték. Érezd a tenyered melegét. Lehet, hogy már most meleget vagy bizsergést érzel. Tedd meg a kijelentést. A gnosztikusok nem kértek, kijelentettek. Nem könyörögtek egy külső istenhez, hanem a forráson keresztül annak kifejeződéseként szóltak. A kérés megerősíti, hogy el vagy választva. A kijelentés felébreszti az egységet. Mondd ki magadban, csendben, de határozottan: én vagyok a jel. Én vagyok a forrás. Befogadom az igazságot. Ezek nem varázsszavak. Egyszerűen emlékeztetik az egész rendszeredet arra, ami mindig is igaz volt. Maradj csendben és figyelj. A válaszok ritkán jönnek azonnal, és ritkán jönnek szavakkal. Gyakran csak napokkal később áll össze a kép. Egy hirtelen gondolat, egy álom, egy véletlennek tűnő találkozás formájában. Mit fogsz tapasztalni? Az első percekben sokan meleget éreznek a fejükben vagy a kezükben. Mások épp ellenkezőleg egy kellemes hűvösséget éreznek, ami végigárad a testükön. Mindkettő ugyanazt jelzi. Valami elindult. Ne lepődj meg, ha könny szökik a szemedbe. Nem szomorúságból, hanem abból az érzésből, hogy végre hazaértél. A következő napokban a szinkronicitások felgyorsulnak. Emberek keresnek meg a legmegfelelőbb pillanatban. Információk jelennek meg, amelyekre szükséged van, anélkül, hogy keresnéd őket. És maga a hang is változni fog. Ami eddig véletlenszerűnek tűnt, egyre inkább szándékosnak fog hatni. Észreveszed, hogy mindig a megfelelő pillanatban érkezik. Ez a gyakorlat nem új. A keleti hagyományban náda jógának hívják. A belső hangot pedig anahata nádának, az ütetlen hangnak. Évezredek óta ugyanezt tanítják, csak más szavakkal. Minden út ugyanoda mutat. Ez a hang nem zaj. Ez egy kapu. Amikor legközelebb megszólal, állj meg. Mosolyogj. És tudd, épp most hívnak haza. Ha kipróbálod a gyakorlatot, írd be kommentbe rezonancia. Találkozunk a következő videóban. Maradj éber, maradj behangolva. A teremtés kulcsa a te kezedben van.